Sziasztok! Én most 4 tojással dolgozom, ketté választottam, fehérjére és sárgájára. Sárgáját most egyelőre félreteszem, egy csipet sót teszünk bele, és a cukor nekem 80 g, de ez úgy áll össze, hogy ebből 8 g a vaníliás cukor, 72 g a sima. Az a lényeg, hogy ezzel kezdünk, hogy ezt felverjük. És folyamatosan fogom hozzá adagolni a cukrot. Az a lényeg, hogy a hab teljesen fix legyen, tehát ilyen szinten legyen kemény, jó? Ennél az édességnél ez most fontos. A 4 sárgájához 100 g tejet teszek, na fiatalok, ezt jó belezúdítottam ezt a tejet. Aki nem csinálja ezt a hülyeséget, majd helyrehozom mindjárt, kellene beletenni egy teáskanál sütőport, meg 100 g lisztet. Na, akkor a lisztből most helyrehozom, amit csináltam. Úgy lehetne egyszerűbbre kikavarni, na mindegy, csomómentesre. Akkor én most teszek bele egy kis lisztet, ebből, amit kimértem 100 g-ból. Hát és akkor beleengedem a gépet. Mi bajom lehet, nem? Na, így nem kell fennakadni semmin, járunk így. Nem csak én szerintem. Na, haladunk tovább. Jó, és akkor közben bele rakom még a többi maradványt. Ó, jó lesz ez így is, higgyétek el. Na, hát jár így az ember. Direkt nem vetettem ki a videóból. Szeretném, ha látnátok, hogy nem kell mindenem fennakadni. Van, hogy én is betévedek a málnásba, de nincs abból semmi. Jó lesz a végeredmény. Na, mehetünk tovább. Ha ezzel készen vagyunk, hogy összekavarmányoltuk, akkor ennek a tojás fehérjének kb. Az 1/3, nem többet, nem a felét, csak egy kicsit így szaporázva összekeverjük. Ezt úgyse tudjuk másképp, mert elég szilárd még az a sárgája. Így most lazítunk rajta előbb egyet. Láttátok, hogy mindenre van megoldás, nem kell itt aggódni semmin. És akkor ezt egy kicsit meglazítottam ezzel, és szépen belefolyatom, és összekavarom az egészet, de már ezt igazán finoman, hogy ne törjem a habot. És akkor ezt szépen finoman összedolgozzuk. Még egynemű nem lesz, de tényleg csak finoman habra vigyázzunk, mert az a lényeg az egésznek. Akkor jó, hogyha már ilyen fehér, tojásfehérje csikokat nem találunk benne, addig kavargatjuk. És úgy látom, hogy ez már jó lesz. Tehát ilyen szép habba fogunk dolgozni, és a lényeg az, hogy nem igazán sütni fogjuk, hanem párolni, hogy megtartsa az alakját. Bekapcsoltam a főzőlapot, hadd melegedjen, és olajjal vagy vajjal ki lehet kenni, nem vastagon. Én is a felesleget mindjárt visszaszedem, nem kell, mert hamarabb letapad miatta. Úgyhogy csak annyira legyen olajos vagy vajas, amennyire szükséges. És ha felmelegszik akkor, de nem magas hőn, akkor elkezdjük készíteni. A lényeg az, hogy ezt párolni fogjuk igazából. Tehát nagyon alacsony hőmérsékleten fogunk vele dolgozni. Lehet habzsákkal is dolgozni, hogy szebb alakzatot tudjatok kapni. Egyébként sima nájlonzacskóba is bele lehet tenni, a végét kivágjuk, kész. Na és az a lényeg, hogy ne törjük, miközben beletesszük a masszát. Ez fontos, jó? Mindeddig hetesen ment nekem, hogy felmelegedjen a serpenyő, és akkor ide kell készíteni egy kis vizet, egy vízcseppel meg tudjuk nézni, hogy mikor lehet beletenni az első palacsintát. Ha elkezd mozogni, akkor lejjebb veszem a hőt 3-asra, 4-esre, és akkor teszem majd bele az első adagot. És most látom, hogy megy, mozog, és lehetőleg legkevésbé törve a habot, minél magasabb kis karikát csinálunk belőle, és minél kisebbet, és minél magasabb legyen, annál jobb lesz. Még egy kicsit.
Amúgy akkor sincs semmi, hogyha kisebbeket csinálunk, alacsonyabbakat, akkor is nagyon finom lesz. Még oda egy kicsi mehetne. Oda is. Oda is. És ami fontos, hogy gőzbe készül el, egy evőkanál vizet elosztogatok így úgy, lehetőleg, hogy ne folyjon alá tésztának. Ez szépen készül, és hamar, gyorsan le is fedem. És leveszem 3-asra most a hőmérsékletet. Körülbelül 2 perc után látszik, hogy a vízgőz az elfogyott, ilyenkor maradhat tartás az egésznek, magasabbat is lehet ebből készíteni. Az alsó hab fixálódott annyira, hogy meg tudja tartani ezt a súlyt. Jó. Ilyenkor ugyanúgy megy alá a víz. Most már kárt nem csinál az aljában, mert úgyis sül. Jó, nem sokat. Visszafedem. Ugyanúgy 3-ason van, nekem a 9-esből végig, nem nyúlok hozzá. Alá kukkantunk, én is csak így tudom, ti is így fogjátok tudni, hogy látom, hogy egy kicsit már fixálódik. Egy nagyon pici nedvességtartalmat adok még neki, meg szerintem egy fél percet. Mert ha túl hamar megfordítanám, akkor az történne, hogy a felső hab még nagyon lágy, és akkor amiatt esne össze az egész. Megnézzük, hogy meg tudom emelni szépen. A szerszám sem mindegy, mit használunk alá, és ha meg tudom emelni, akkor nyilván, hogy megfordítom. Így. Látjátok, nem egy ördöngőséges sem. Ugyanúgy gőzhöz adunk neki egy kis nedvességet, hogy legyen neki. Jó. Visszafedem. Amikor már úgy látom, hogy alá tudok nyúlni és fix, úgy óvatosan oldalról megnézve, nincs tapadás alatta, akkor megfordítom. Közben látom, hogy elfőtte a vizet, besegítünk neki. És 5 perc elteltével készen vagyunk. És akkor nézzük már meg, hogy az alja is megsülte, és igen. Nézzük már meg, hogyha nem zacskózunk itt semmit, nincsen habzsák, akkor sima merőkanállal mit tudunk elérni, hagyományos módon, mondjuk nem emelt szinten, de akár emelt szinten is, így is lehet dolgozni, szép magasat. Vagy közben megnézek egyet, hogy mi van, ha csak ilyen simán csinálok egyet, ezt majd hamarabb kiveszem, egy ilyen laposabbat, amit nem csinálok olyan magasra, a kis víz az megy, és lefedjük. Most csinálunk egy ilyet formába is, be van olajozva, és belehalmozom. Ezt a habot. Nem teszem teljesen tele, mert még ugye növekedni fog a sütőpor miatt. Kis gőz, hogy legyen. És lefedjük. Körbe lazítom, mint a piskótát szoktuk, amúgy ez piskóta tészta. És akkor így nézünk ki. Egyébként nagyon-nagyon puha. Megnyomom is, hogy olyan, mint a hab. Most is. A fiatalok
folyamatban vagyok még a sütéssel, nem az a lényeg. Amit eddig kisütöttem, a többféle dolog, azt szeretném megmutatni még így frissen, hogy ennek a palacsintának mi a lényege, mitől másabb, mint a miénk. Nem tudom, mennyire fog érzékelhető lenni, mert hangja annyira nem hallatszik. Na, akkor várjatok, mutatok egy magasabbat. Szóval ez, nem tudom, hogy lehetne jobban érzékelni, ez olyan, mint a pille. Széttörök egyet, úgy döntöttem talán, de így mutatom a puhaságát, tehát nagyon-nagyon puha, és ez, ha több napig megmaradna, ami nem lesz valószínű, akkor is ilyen lenne. És ilyen kis gumis, felhőszerű, mind ami a címében is benne van, vagy a nevébe, olyan az állaga, és hogy mivel szokták fogyasztani? Hát igen. Mivel japán palacsinta, valószínű, hogy ott juharsziruppal elsősorban, vagy mi magyarok, minden mással, amivel szoktuk a palacsintát tenni, ez lehet lekvártól megkezdve bármi más, úgyhogy csak javasolni tudom, hogy mindenkinek, akinek kedve van, próbálja ki, és készítse el. Puszillak benneteket most is, nagy-nagy szeretettel, sziasztok!